Szevasz, üdvözlök mindenkit ezen a szép napon, reggelen. Készen vagyunk, a Davis is, ugye? Én is, a feleségem is, valahol ott hátul. Ugyanis ha nem más csinálunk, mint elmegyünk és elvisszük a vadonatúj csónakot, kipróbáljuk, hogy a Lucas, a Davis hogyan szereti. Au, te az a lábujjan! Eladtam az összes csónakot, és vettük ezt a, mutatom, ezt a fehér kéket, kivittük egyszer ugye apukámmal, működött, nem siettünk el, úgyhogy most rajtunk a sor, ugye azért vettem ezt a kisebbet, hogy a Davis-szel ugye el tudjunk menni meg a feleségem, mert ez nem egy olyan túl gyorsan, egy 4 lóerős motor van rajta. Mit csinálsz? Látod? Ez a jetskinek a kulcsa. Nem mással fogunk menni, mint egy nyíltabb vízre, tehát itt kimegyünk a folyón, a nyíltabb, nem az óceánra, hanem arra a nyíltabb vízre, ahol kiszoktam ugye menni a jetskivel, és ott fogunk megállni egy vagy két helyen, majd meglátjuk. Jelenleg 9 óra 18 perc van, azt hiszem, hogy mindenünk megvan. Megtöltöttem benzinnel, viszek extra benzint, hogyha véletlenül ugye elfogy a benzin, nem tudom. Viszek egy evezőt is, meg a telefonomat, hogyha véletlenül megállunk, akkor apukám eljön és felvesz minket a jetskivel, vagy hazahúz minket. Viszünk inni, viszünk valamit enni, mást azt hiszem, hogy nem kell vinni. Magunkat, ugye? Hol vagy? Készen vagy? Hogy tetszett? Azt hiszem, hogy tetszett neki. Azt nem veszük le, de gyere, kiszállunk itten. Na kihúzzuk a csónakot, kiszállt mindenki, aztán kikötöm. Vigyázz! Óra is kamerát. Vas macska, ugye? Úgyhogy ezt bekötöm, addig azt mondom, hogy megálltam a kamerát, mert kiebb kell húzni, és nem tudok egyszerre filmezni, meg kamerázni. Na kikötöttem a csónakot oda le, úgyhogy most sétálunk egyet, mutatom. Eljöttünk erre felé. Ott hagytuk lent valahol a csónakot. Ha minden igaz, remélem, hogy meg lesz, mire visszamegyünk. Nem viszi el a víz, próbáltam kikötni. Szép az idő, ma komolyan mondom. Szépen süt a nap, nincs hideg. Davis, merre megyünk? Oda a dzsindzsásba nem megyünk, mert ki tudja, mi van ott. Ugye ez egy sziget, amit meg szoktunk állni jetskivel, nem tudom, emlékeztek-e rá vagy nem, de a Lucas-tel megálltunk már egy pár szor itt, meg filmeztem is nektek. Nézd, itt valaki gyűjtött egy tábortüzet. Tudja, mintha nekifutnánk és be lehetne ugrani a vízbe. Nem úgy néz ki. Na várjál, ott a csónakunk. Oda kötöttem ki. Szerintem jó lesz. Itt vigyázzál, ugyanis itt nem tudunk beleugrani. Mert itt van egy ilyen nagy bukkanó. Ja, megnézzük. Nézd, látod? És hogy tetszett? Davis, hogy tetszett a bót? Na visszamegyünk, átmegyünk a másik szigetre, ugyanis itt sok ilyen dzsindzs van, és a Davis nem tud nagyon egyedül futkorászni. Úgyhogy visszanyomjuk, és megyünk tovább. Megyünk, várjál. Vigyázzál, ezt azt mondom, be kéne nyomni a csónakot, aztán utána beleülni. Megfordom a mi kezét?
jöttünk erre a szigetre, és olyan pici a víz, hogy a motornak leír az alja, ezért el kell őket húznom ide ki a partra. Oda megyünk valahova, úgyhogy jelenleg húzom őket kötélen. Amúgy a víz nem olyan hideg. Azt hittem hidegebb lesz, de nem annyira. Itt kikötünk azt hiszem, és oda át tudunk gyalogolni. Nagyon meleg a víz. Komolyan mondom, ilyen meleg víz. Ott egy csomó modell, nem tudom, látjátok-e vagy nem. Ott meg ilyen nagy hajók, oda nem megyünk át a túloldalra. Ugye és rettentő nagy hullámok azt csinálnak, ugye. Mindjárt, nyuszi, mindjárt! Na, ott hagyjuk a csónakot. Jön a feleségem is csak hozhatva levette a cipőjét. Átmegyünk ide egyet erre a túloldalra. Oda nézd, mi van ott! Ott egy szék, ilyen kanapés szék. Te! Az hogyan került ide? Komolyan mondom, kimosta a víz, vagy valaki idehozta? Már miért hozta volna ide? Azt mondja, ez kimosta a víz. Miket nem lehet találni? Gyere, megnézzük. Oda nézzél! Ez hogy került ide? Komolyan mondom. Te, tiszta homokos. Mit találtunk? Oda nem lehet leülni. Amúgy, itt megyünk át a túloldalra, ott a másik félsziget. Itt szoktunk menni egy kör jetskivel, múltkor ott álltam meg ott a túlfelén. Nem tudom, emlékeztek erre, hogy nem ott lehet kimenni az óceánra. Itt meg ilyen nagyobb hajók járnak, meg jetskik inkább. És ott van a Vizipidán Park szembe valahol, amit nagyon nem lehet most látni. Amúgy ez egy sziget, ott a vége a szigetnek, a másik vége meg ott van. Megérkezett a feleségem is. Na mi csinálunk? Mit rajzoltunk a homokba? Oda! Ott ment a helikopter. Annyi madár ül ott, nem tudom, hogy a kamerán mennyire lehet látni, vagy mennyire nem, de rettentő sok. Ezzel nem tudok ugye a GoPro-val ráközelíteni. Nem tudom, hogy oda menjek-e vagy nem, ugyanis alszanak. Nem akarom őket felébreszteni. Mit csinálunk? Ásunk? Hú, nézd, jönnek a nagy hullámok. Ha nem egy ilyen nagy hajó, jönnek ilyen nagyobbak hullámok, és ezek pont nem olyan túl nagyok. Na, hova rohanunk? Na, várjál, rohanunk a Davis után. Várjál, nyuszi, várjál! Ugyanis a feleségem elment inni valója. Ott hagytuk az eszkibe a csónakba. Ó! Na, megyünk mindenen át. Te, már ennyi szemetet hozott ki a part. A part, a víz. Úgyhogy most itt fogunk egyet körbe sétálni. Iszunk egyet. És valószínűleg elmegyünk lassan hazafelé. Aztán, nem tudom, lehet, hogy visszajövök, kihozom a jetskit egyet, ugyanis szép az idő. Ma meglátom. Estél el, beütötted magad legalább? Amikor homokban nagyon nem lehet. Gyere! Add a kezed! Add a kezed! Oh. Még egy körülbelül egy hónap vagy kettő, és ugye nagyon meleg lesz, akkor itt majd a Davis tud rohangálni. Mármint benne a vízbe. Lehet, hogy nem pont itt, mert ez a víz ugye egyszer lent van, egyszer fönt van. Most éppen fel van, fent a víz, most kezd lemenni. Úgyhogy lassan be kell lökni a csónakot. Hova rohanunk? Davis azt hiszem, hogy rettentően szeret rohanni. Ami nagyon élvezte az utat, ő vezetett, fogta a kormányt, vagy azt a kart, ugye, és őt húzogatta, a gázt még nem engedtem neki. De élvezte kart, hogy a Davis rettentően szereti a csónakokat, az autókat, a minden ilyen járművet. De vigyázzál! És nagyon örültek, na már megyek. Iszunk egyet, megiszom az energiaitalmat, hogy egy kicsit felébredjek. Aztán valószínűleg utána megyünk majd hazafelé. Davis nem más iszik, mint juice-t. Na milyen ez a juice? Ez ilyen újfajta valami magos. Mit mondasz? Juice. Rettentően szereti a juice-t. Látod? A feleségemnek a cipője azt mondja, egy kicsit homokos lett. Nem tudom, mi történt. Vízes lett, és belement a vízbe, vagy a homokba. Ilyen helikopter, ilyenkor rettentő sok helikopter. Ilyen nézik a partot, ugye ki akar megfulladni, nézik a cápákat, viszik a turistákat. Hol helikopter? Valahol ott megy.
úgyhogy most nem más csinálok, mint kimosom a motort, ugye ilyenkor ki kell öblíteni. Van nekem ilyen öblítőm, ugyanis múltkor vettem, akkor vettem azt a kék hajót. Valahol itt van, de hogy hol tettem, nem emlékszek rá, kicsit megnéha rúm is van. Aztán nem más tudok csinálni, mint a Davis ugye most elmegy aludni. Elviszem a jetskit, valószínűleg leviszem a jetskit egyet, aztán megyünk egy nagy kört, meg megpróbálok ugratni azokra a hullámokon, amit múltkor ugye mondtam, hogy mennyire fog tudni filmezni, mert mennyire nem, azt nem tudom, de majd megpróbálok valamit. Meg majd valahogy úgyis megállunk itt ott, de össze ki kell mosni valahogy. Itt van, látod, erre rá kell kötni a slagot, ezt még rá kell húzni a motornak az aljára, és ugye kipumpálja belőle a sós vizet. Mégis azért kell kimosni, mert sós a víz, és ugye, hogy tiszta legyen. Aztán képzeld el, amit valószínűleg kell néznem, vagy vennem valami kesztyűt, ugyanis tiszta víz a kezem, és erről a fogózkodóról állandóan le akar csúszni. Nem tudom, hogy lehet valami ilyen kesztyűt venni, biztos, hogy lehet valami biciklis kesztyűt, tehát nem ilyen rendes bundás kesztyűt, valami biciklis kesztyűt, azt hiszem. De akár ezt rámentem a hullámra, majdnem akartam róla esni, ugyanis fejembe vágódott a víz, vizes lett a kezem. Na mindegy, amúgy egyet itt most megálltam, itt a part mellett, ahogy látjátok. Nem hiszem, hogy itt meg fogunk állni, vagy kiszállni, ugyanis sok mindent nem fogunk látni. Tele van ilyen kidőlt fával, egy pár ilyen sziklás rész arra felé. Úgyhogy én azt mondom, hogy megyek még egy kört, aztán majd lassan visszamegyek, ugyanis most fogunk majd ebédelni, ugye, amit a Davis fel kell. És megint csak azt vettem észre, hogy csak reggeliztem, és semmi más nem vettem, és elég korán reggeliztem. Úgyhogy kezdek megint ijeszteni. Mindig elfelejtem, hogyha valóban jövök, kijövök a vízzel, vagy ugye akárhova, és izgatott vagyok, ugye letentően szeretek kijönni a vízre, akkor mindig elfelejtek enni. Na minden, úgyhogy gyorsan meg egy-két kört, hogyha látok egy delfint vagy valamit, akkor lefilmezem nektek, aztán megyünk haza fele. Olyan nézi. Kihúzzuk a jetskit egy kicsit. Várjál, jönnek ezek a nagy hullámok, lehet, hogy a túloldalra kellett volna kötnöm, nem ide. Nézd, éres lett a kezem. Nem annyira, egy nagyon picikét itt látod, ekkora, hogy mindig csúszkál rajta. Azért mondta, hogy kellene néznem valami kesztyűt. Nem tudom, mennyire lehet látni, vagy rettentő szép kék ott a víz. Itt, ahol egy kicsit olyan homokos, ugye olyan mélyen seki, hogy lehet látni az alját, ugye a homokot, hogy jövünk búvárkodni valamikor. We'll be right back.
megiszonyoztam, megevédeltem, megmostam a jetskit is. Ide, még nem takartam le, azt akartam mondani, hogy kiraktam a csónakot ide. Nem tudom, mutattam vagy nem mutattam, illetve elmentem. Nem tudod látni a kamerán valószínű, de nem hiszem, hogy mutattam. Valószínűleg ott fog most lenni, azt is elmegyek mindjárt letakarni, meg a jetskit is. Ugye ezt a mai videót én itt most befejezem. Mindenkinek további szép napot, jó napot, jó reggelt, jó estét szeretnék kívánni, így attól függ, hogy mikor néztek, hogy szoktam mondani. Sziasztok!